Sziasztok! Legnagyobb... Na, itt... Hátrakolnom. Na, ott vagyok. Szevasztok, srácok, lány. Szevasztok. Na, szóval a Hello Neighborbe. Csak a Hello Neighborben, amivel ma folytassuk kalandjaikat. És eljutom az Act 2-be, de miért dobozok? Nem, itt van. Ja. És mondjuk az Act, ami itt föntettem abba a játékot. Egyet mentettem. Ide próbálkoztam feljutni. Oda. Nem sikerül, ez egy kis serpény. Serpény. Na. Ó, oda jó lenne most feljutni, csak nem tudunk. Jó. Próbálok ilyen kis... mondjuk azt. Ágon kell a doboz. Így. Mondom, így. Na. Hogy meg. Nem. Hát akkor megbaszódja meg. Várjál. Nes lett! Úgy utálom. Várjál. Hol nem látom, hogy elkezdeni? De no jump limit! Ledragos, serpőt figyelmél. Akkor meg es le. Csú! Nem tudok elmondani. Így nem. Van idén már, de nem tudok oda felmenni valahogy. No jump limit! Nem áll. Az meg, de mindegy, nem lehet oda feljutni, akkor megbaszolni. Úgy. Jöttem rá, hogy itt van egy ablak. Itt van egy ablak valahol. Volt itt ebben a szobában egy ablak. Vagy nincs itt ablak? Nincs ablak. De nem. Ajaj. Tudom, hogy volt itt egy ablak, de mégsem. Most akkor hogy? Most hogy csinálom, azt még nem tudom. Kéne most ezt befejezni, hogy... Ja, be kell jötni a szomszédnak. Van egy elméletem, mi szerint... csak ide át is kéne ugrani valahogy. Akkor meg rohadja meg. Na. Ez a boss. Hagyja utána dobozokat, de mégis. Eldobta a játék, nem mindegy. A szomszéd. De megijedtem. Bár... nem tudom. Volt egy elméletem szerint, hogy... vagy várjál, hogy igaz. Itt vagyok, de hát, hogy... De megvoltam.
Átbagoltam, vágod? Átbagoltam. Szerinted átbagoltam. Akt 3. Nagyon jó. Itt van, srác. Itt van az akt 3. Itt vagyok egy városban. Elmészed. Hello? Belettem egy az arról. Figyelj, nem tudom. Mi ez? Kalvon ott vajron krobs. Ugye nem? Az a... What the fuck was that? Ugye nem? Miért jövök vissza? Itt raboltak el. Mi hülyeség ez? Visszaköltözök oda, itt raboltam a szomszéd. WTF. Uram, figyelj. Még tehettem volna. Idégettem, hogy tudok valószínűleg. Nagyon srácok, a életben az a videóval. Sziasztok!